Szajvit, a 20-as példa. Szajvit, más gyakran írt nevén Szajhuit néven is említik, a romok Peru Apurimac régiójában, Abacsaj várostól keletre, a Curahuasi körzetben találhatók. Ez a keveset kutatott, de rendkívül különleges inka szent hely az egyik legösszetettebb és legrejtélyesebb kőkompozíciói. A szajvit monolitok őrzik. Helyszín leírása. Szajvit régészeti komplexum körülbelül 2 hektár kiterjedésű, és körülbelül 2400-3500 méteres tengerszint feletti magasságban fekszik, a Kocsaka nevű dombon. A területen teraszokat, csatornákat, szökőkutakat, faragott köveket és kőtrónusokat találunk, melyek mind az inka vízhez és naphoz kapcsolódó kultuszhoz kötődnek. A hely vallási célú vízszentélyként és csillagászati megfigyelőhelyként is funkcionált. Szajvit monolit. A komplexum központi eleme a monolitikus szajvit kő. Egy hatalmas gránittömb, amely kb. 4 méter széles, 2,5 méter magas és 2 méter hosszú. Felszínéről több mint 200 geometrikus, zoomorf, állatalakú vésés ismert. Hüllők, békák, jaguárok és madarak. Teraszok, medencék, alagutak, vízelvezető és öntöző csatornák. A monolit doború formája és a faragások elrendezése topográfiai modellre emlékeztet. Kutatók szerint hidraulikai rendszer tesztmodelljeként, mások szerint Tahuntisajó inka birodalom szimbolikus térképeként szolgálhatott, ahol a különféle állatok a birodalom régióit jelképezték. Megjegyzés: a kutatóknak semmilyen fogalmuk nincs róla, csak vaktába lövöldöznek. Vallási és szimbolikus jelentés. A kő és környező komplexum az inka vízkultuszhoz kapcsolódott. Az itt végzett szertartások az életet, termékenységet adó víz erejét ünnepelték. Szajvit komplexumhoz kapcsolódó mítoszban szerepel Asarpaj nevű papnő, aki a spanyol hódítók elől egy 400 méteres szurdokba vetette magát, hogy megvédje a templom titkait. A krónikák szerint a templomot aranylemezek borították, és oszlopait díszes textíliák fedték. Csillagászat és szakrális elemek. A szajvit szentélykörzet több részletben épült. A régészek 9 szökőkutat, több kisebb monolitot és egy Intihuata napóra vagy napkikötő hasonló kőobszervatóriumot azonosítottak. A komplexum tervezése szoros kapcsolatban áll az inka napkultusszal és a mezőgazdasági ciklusokhoz igazított csillagászati megfigyelésekkel. Mérnöki és kulturális vonatkozások. A helyszínt számos kutató az inka hidraulikai mérnöki oktatás egyik központjaként tartja számon, egyfajta kísérleti laboratóriumként, ahol a mérnökök vízáramlásokat és csatornarendszereket modellezhettek különböző terepviszonyok között. A monolit vízvezetékek sokaságát imitálja, ami különösen figyelemre méltó az inka öntözési technológia fejlettségét tekintve. Megjegyzés: ha ez egy oktatóközpont volt, hogy lehet, hogy az itt alkalmazott vízelvezetési módozatokat máshol nem használták? Azért tanulták, hogy utána ne használják. Teljesen logikus. Szajvit jelentősége. A szajvit romjai Cusco és Choqui Curicó közötti kulturális zónához tartoznak, és egyedisége abban áll,
hogy a helyszín nem pusztán templom vagy település volt, hanem egy teljes vallási mérnöki komplexum, amely a természet, az építészet és a kozmológia összhangját testesíti meg. Szajvit így nem csak az inka vallási világkép egyedülálló lenyomata, hanem egyben a kőfaragás és vízgazdálkodás művészetének legkiválóbb példája is, amely ma is a tudósok és a látogatók érdeklődésének központjában áll. Értelmezés. A romterület a domb aljában 2400 méter tengerszint magasságban van, és ez látszik a rombolás mértékén is. Hatalmas faragott tömbök repkedtek mindenfelé. Ma a komplexum 3500 méteren van, a domb a hegy tetején, és onnét repkedtek le a darabok. A pusztítás méretei a domb elhelyezkedésére mutatnak, mert kelet-nyugati irányultságú, és a csapás nagyobb erővel érte az építményt. Így gyakorlatilag széttrancsírozta. A törmelék a domb a hegy aljában 2400 méter magasságban álltak meg. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!